Szólásra következik Kónya Imre, a MDF frakció vezetője. Elnök úr, tisztelt ház, én valóban nem ehhez a vitához szeretnék kapcsolódni, és nem is akarom felsorolni, hogy mihez nem szeretnék hozzászólni, hanem kötelességemnek tartom, hogy a tisztelt házat tájékoztassam egy olyan eseményről, amely formálisan ugyan a parlament rendes menetén kívül zajlott, egy politikai egyeztetés, amely tegnap éjszaka ért véget, és azért teszem ezt meg, mert nyilván az éjszakai időpont következtében partnereim, frakcióvezető társaim, illetve a tárgyalóküldöttség tagjai nincsenek itt jelen, úgyhogy én vállaltam magamra, nem megbízásokból egyébként, hanem saját elhatározásomból, hogy tájékoztatom a házat erről a tárgyalásról, hiszen összefügg a törvényalkotási kérdésekkel, mert a média törvény megalkotása is egyik problémája volt ennek a tanácskozásnak. Azonban ezt megelőzően csak egy mondatban reagálnék az előző vitára annyiban, hogy Hak Péter fölvetette, hogy nem örül annak, hogyha egy országban a belügyminiszter mondja meg, hogy mi az igazság. Én azt tenném ezt hozzá, hogy én annak nem örülnék, a bizonyos politikai erők szeretnének a véleménynyilvánítás szabadságából akármilyen ürüggyel embereknek bizonyos csoportjait kirekeszteni. És meg kell, hogy mondjam, hogy még a belügyminiszteri pozíciónak, az elég hálátlan belügyminiszteri pozíció sem elég ok arra, hogy valakit kirekesszenek a véleménynyilvánítás szabadságából. A belügyminiszter úr elmondta a véleményét valamivel kapcsolatban, és hogy ez a véleménye nagyon sok képviselő véleményével egyezik, azt hiszem, ezt a tapsokból le lehetett szűrni. Sajnálom, hogy a tapsok most is politikai hozzáállás szerint oszlódtak meg, mert direkt figyeltem, hogy csak a függetlenek között láttam olyanokat, akik tapsoltak a belügyminiszter úrnak, pedig olyan kérdésekről volt még valaki? Nem, több független képviselőt láttam, mert olyan kérdésekben foglalt állást a belügyminiszter úr, amelyben biztos vagyok, hogy ellenzéki képviselőtársaink jelentős része is egyet kell, hogy értsen, de nyilván a pártfegyelem megakadályozta őket, hogy tasban is kifejezésre juttassák egyetértésüket. Most viszont megkaptam ezt az egyetértést, úgyhogy köszönöm szépen, hogy oldani sikerült ezt a feszültséget ezzel. Nos, ami a tárgyalást illeti, tisztelt képviselőtársaim, szeptember 29-én a miniszterelnök úr a koalíciós képviselőcsoportok előzetes felhatalmazásával megállapodott a köztársasági elnök úrral abban, hogy az alkotmányos válsághelyzet és a rádióelnök és a tévéelnök személyi döntése következtében súlyossá vált, kiéleződött és régóta húzódó, csak ezzel különösen kiéleződött politikai feszültség feloldása érdekében lépéseket tesznek a személyi változások, tehát a rádió és tévéelnök leváltása és új rádió és tévéelnök kinevezése érdekében, és a köztársasági elnök úr vállalta ezen a megbeszélésen, hogy amennyiben az Országgyűlés Kulturális Bizottságában kétharmados többséget élvező, támogatást élvező jelölteket sikerült találni, akkor aláírja még a médiatörvényt megelőzően a kinevezéseket. Nos, ezért indult egy tárgyalás, hogy ilyen kétharmados
támogatásra számot tartható jelölteket, személyeket kerestünk, és az ellenzék kérésére, amit mi is méltányoltunk, ezeket a tárgyalásokat föl kívántuk használni arra is, hogy egyben a médiatörvény még áthidalandó problémáinak a megoldását is keressük politikai egyeztető tárgyalásokon, a politikai kompromisszumkeresés eszközeivel. Nos, ezek a tárgyalások voltak azok, amelyek tegnap éjjel 1 órakor befejeződtek. Meg kell, hogy mondjam, hogy eredménytelenül fejeződtek be, tekintettel arra, hogy az ellenzék nem is reagált az általunk előterjesztett személyekre vonatkozóan, nemhogy élt volna azzal a lehetőséggel, amit kértünk, hogy saját maga is terjesszen elő olyan személyeket, akiket megfelelőnek tart a rádió és a televízió élére. Összefüggésben van, tisztelt Ház, ez az ellenzéki magatartás az október 23-án történtekkel. Merem állítani, hogy összefüggésben van, tekintettel arra, hogy ahogy a köztársasági elnök urat magára hagyta az ellenzék a Kossuth Lajos téren, ugyanúgy magára hagyta a tárgyalások során is, amikor kijelentették, hogy a két közjogi méltóságnak az a törekvése, hogy az alkotmányos válságot és a politikai válságot feloldják, az őket nem érdekli, az őket nem köti, tehát hiába határozták el, hogy a személyi kérdéseket még a médiatörvényt megelőzően megoldják, az ellenzéknek más az álláspontja, nem hajlandók hozzájárulni, hogy ez a kérdés megoldódjék. Ennek ellenére, a kudarcot vallott tárgyalások ellenére továbbra is törekszünk arra, hogy a személyi kérdések és a média kérdések is megoldódjanak, és ezért a kormány elő fogja terjeszteni azokat a személyi javaslataikat, amelyek bizodalmunk szerint számíthatnak az ellenzék támogatására is a Kulturális Bizottságban. És akkor biztosak vagyunk abban, hogy a köztársasági elnök úr alá fogja írni a miniszterelnöki előterjesztést. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Köszönöm.